Ricsi, azt döntsd el, hogy mit akarsz. Ezzel most még nem lehet elmenni iskolába, azt majd rá... Mert baszd meg, ha eljárok melózni, akkor megvan mindenre a pénzem, azt akkor tudom, hogy van valami. Azt így meg nézd meg, én rohanok a kettős suliba. Egyetlen egy bajotok van nektek, anyáddal együtt, hogy én nekem is van valaki az életemben. Ne szorom, hogy van, baszd meg, de a fiatal nem törődsz, nem? És itt te fejezd be, mert én itt hagylak a picsába, és soha többet nem jöttem. Na gyere, na gyere! Hát baba. Üljel, gyerek. Üljel, mert megjutlak, te buzi, te. Éres kagya, lassító, kurvás út! Jobb 3, vissza 1! Oké. Hány van-e? Elég van? A lényeg az, hogy rollisztassak meg minden. Aztán a végén úgy halnák meg legszívesebben, hogy megpusztulnak egy autóba. Éves fiamnak keresek tisztességes munkát. Ott hagyta az iskolát, családjuk. Nem lehet ilyen hülyeséget ilyet föl. Ricsi, ha még egyszer azt mondod anyádra hülye, komolyan mondom, hozzád vágok valamit. Keres inkább csajmutárba, az nem eló. Visszamentünk gyalog, és rajta lévő lakatot a Jani meg a Csabi lefeszítette egy feszítővassal. A vádlottak miután a gépkocsit megpakolták, az eltulajdonított dolgokkal másodrendű fiatalkorús lányba. A bíróság 2 évi időtartamra próbára bocsájtja, és megállapítja, hogy pártfogó felügyelet alatt áll. Kíván ehhez hozzáfűzni valamit? Hát szerintem a pártfogó az hülyeséget beszél. Pártfogó hülyeséget beszél? Így van. Most be vagyok rúgva minden, az előbb azt hallgattam, tudod, amit mindig régen hallgattál, tudod, ez az édes kisfiam, tudod. Nem tud más eszembe jutni, csak te tudod, Fater. Tudom, hogy szemét voltam veled mindig, meg mindent tudod, Fater, de nagyon szeretlek téged, érted? Szenteste is mindig eszembe jutsz, nem tudok másra gondolni, csak rád, érted? Be valami nagy versenyre elindulni, aztán ott valami jó kis helyezést. Ott is az első 3 ugrán lennék túl, valami. Igaz, Ricsi? Valami jó kis verseny. Világbajnokság elég lenne. Vagy Európa bajnokság is.